Védje leszek! Magyarország függetlenségét, az állampolgárok jogait és szabadságát bátran, Magyarország függetlenségét, az állampolgárok jogait és szabadságát bátran, az alaptörvény és törvények betartásával és betartatásával, az alaptörvények betartásával és betartatásával, a rám bízott honvédek és fegyverek erejével, a rám bízott honvédek és fegyverek erejével, életem árán is megvédem, életem árán is megvédem, előjárulj parancsainak engedelmeskedem, előjárulj parancsainak engedelmeskedem, halálrendeltségem jogait tiszteletben tartásával vezetem. halálrendeltségem jogait tiszteletben tartásával vezetem, Róluk emberséggel és felelősséggel gondoskodom. róluk emberséggel és felelősséggel gondoskodom. Isten engem, úgy csak éljen! Isten engem úgy segéljen!